költőkkel, írókkal ünnepel Berettyói falu már 1997 óta a költészet napján. Megfordult itt Körmendi Lajos, Mezei Katalin, Fecske Csaba, Serfőző Simon, Korpa Tamás, Kukorelli Endre, Vas Tibor, Molnár Krisztina Rita, Kinde Anna Mária, Kis Judit Ágnes, Rostás Farkas György, Farkas Velman Éva. Az idei költészetnapi rendezvény díszvendége Vári Fábián László, József Attila díjas és Balassi Bálint emlékkarddal kitüntetett kárpátaljai költő volt. Elhagy az árnyom, elmegyek, csillag sincs velem. E homályt át nem ütheti, megpihen szemem. Sorsomhoz szabott síri ágy, a felnégyelt hazam. Testemnek tüzét, csillapést, Tisza és Duna. Az alkony bíbor színre vált, hitem erősítem. A pokol az, mely így üzen, nem az Úristen. Kegyetlen szél kerekedik, holnap ilyenkor. Kidőlt seregből elfolyik az úrasztali bor. Így most a vers is meggyötör, alig létezem. Áldani készül, s visszahúl, ölembe kezem. Írhatta volna magyarul, akárki fia. Parancsba kapván, hogy házát el kell hagynia. Írhatta volna magyarul, akárki fia, parancsba kapván, hogy házát el kell hagynia. És ha elhangzott a vers, amelyben Adit idézzük meg, akkor hadd kezdjem onnan, hogy 1988-ban én sok szép, kedves fiatalt látok itt, ők még akkor nem voltak, nem éltek. De örülök neki, hogy itt vannak. 1988-ban viszont a Magyar Rádiónak a Vasárnapi Újság című műsora már létezett, és ott hallottam egy műsorban, hogy Sinkovics Imrehez Sütő András milyen levelet írt. Ebben a levélben töredelmesen megvallja, 1988-ban már sütő darabokat játszanak a budapesti színházak. Így kerül kapcsolatba Sinkovicssal, a nemzet nagy színészével, és elmondja neki töredelmesen, hogy megkapta felszólítást a román hatóságoktól, hogy a Marosvásárhelyi lakását szabadítsa fel, hagyja el, és költözzön el Marosvásárhelyről, mert nincs jó hatással a közhangulatra, közszellemre. Hát ezen nagyon mélyen elgondolkodtam. De különben is az, hogy a Ceausescu rendszer utolsó évei alatt mi történt Romániában, és hogy aggódtunk azért, hogy az erdélyi magyarság megmaradjon, és lehetőleg együtt maradjon meg egyben a szülőföldjén. Tehát ez a Kárpát-medencében azt hiszem mindenkit aggasztott. És elkezdtem gondolkodni az okok fölött. És arra a következtetésre jutottam, hogy jóval korábban kezdődött az egész, és akkor eszembe jutott Ady Endre, aki már nagy betegen 1919-ben, látva azt, hogy mi fog történni Magyarországgal, már tudta azt, hogy a románok mennyit követelnek, milyen darabokat akarnak kiharapni az ország testéből, Goga Oktaviánnak, aki később miniszter is lett, aki jó ismerőse, talán barátja is volt, egy levélben a következőket írta, hogy én nekiadom Magyarországot egészen a Tiszáig, de lelkiismeretet azt nem cserélek véle. Tehát a vers végén ott szerepel a gondolat, hogy írhatta volna magyarul akárki fia,
parancsba kapván, hogy házát el kell hagynia. Ez azt a hírt közvetíti, amit akkor Sütő András bejelentett, a többi pedig arról szól, hogy Adi bizony halál előtt már nagyon tudta, hogy mi vár a magyarságra, és nagyon szomorúan ment el. Erdély ország egy fél sziget, Erdély ország a Krím nekem. Itt nyaralok, itt telelek, és innen szól az énekem. Erdélyország egy félsziget, de csónakom sincs én nekem. Erdélyország egy félsziget, ez most a kényszer képzetem. Akár a Krím egy jó lengyel szonetben, Erdélyország is éppen úgy él bennem. Elképzeltem, hogy szólok róla versben, egy soha meg nem írható szonetben. Akár a Krím egy jó lengyel szonetben, Erdélyország is éppen úgy él bennem. Elképzeltem, hogy szólok róla versben, egy soha meg nem írható szonetben. Erdélyország egy nagy hajó, ez volt az az útra való, mit senkitől se kaptam, azóta nyárban hullahó. Leírom egy palackba, hogy tán nem lenni volna jó. Kötkürtje hosszan hallható, Erdélyország egy nagy hajó. Akár a Krím egy jó lengyel szonetben, Erdélyország is éppen úgy él bennem. Elképzeltem, hogy szólok róla versben, egy soha meg nem írható szonetben. Akár a Krím egy jó lengyel szonetben, Erdélyország is éppen úgy él bennem. Elképzeltem, hogy szólok róla versben, egy soha meg nem írható szonetben. Krím egy jó lengyel szonetben, Erdélyország is éppen úgy él bennem. Elképzeltem, hogy szólok róla versben, egy soha meg nem írható szonetben. Elképzeltem, hogy szólok róla versben, egy soha meg nem írható szonetben. De elkapott és fogva tart az óta, mint mesében a csuka fogta róka. De elkapott és fogva tart az óta, mint mesében a csuka fogta róka. Amikor az 1960-as évek és a 70-es évek határán, pontosan nem emlékszem, Illyés Gyula megalkotta azt a metaforát, hogy a magyar irodalom egy ötágú síphoz hasonlítható, amelynek mindegyik ága külön-külön is szépen szól, de mégis összhangzóan is tud szólni, tehát harmóniában egymással ez az ötág. Ki is osztotta a sípoknak a szerepeket, hogy a magyarországi magyar irodalom, az erdélyi magyar irodalom, a felvidéki, a délvidéki, és akkor a szórványban élő irodalma, de Kárpátalja ebbe a metaforába az ő elképzelései szerint akkor még nem fért bele, hisz oly kicsiny és oly jelentéktelen volt még akkor a Kárpátalján éppen csak kibontakozóban lévő magyar irodalom,
hogy a magyar irodalomtörténészek, irodalomkritikusok is két írós irodalomról beszéltek, a Kárpátalját emlegették. Az egyik az akkori politikai napilap főszerkesztője volt Balla László, mellesleg tehetséges költő, prózaíró, novellista, de sok mindent írt, sokféle műfajban tevékenykedett, viszont ő mindenképpen a hatalom embere volt és a hatalom kiszolgálója, de ott volt pályatársa Kovács Vilmos, aki Ungváron élt, és ő volt az a költő, aki úgy tudott szólni, úgy tudott beszélni, hogy az 1960-as években kibontakozó és indulni készülő költő nemzedék, amelyhez én is tartozom, bizony oda kellett, hogy figyeljen a szavaira, és az ő szavai voltak azok, amelyeket eléggé őszintéknek és tisztáknak gondoltunk ahhoz, hogy ehhez hasonlóan kell beszélni nekünk is. És mi aztán persze egy rajban, egy kisebb rajban, mondjuk egy tucatnyian az ő nyomdokain indultunk el. Ha leszállván a nap, kínok közt nyugszik el, mit értik azt az asszonyok, ilyenkor indik el. A sert is jó ital, a vodka is vidék, mégs leszedhetem örökké a mások kertjeit. Ők másképp mérik ezt, stán végzetes hiba, a palackra is ráteszik Tokajszkojevina. Ők másképp mérik ezt, stán végzetes hiba, a palackra is ráteszik Tokajszkojevina. A szaborodni kincs, ha nincs kész gyötrelem, álmuba nőnek vájait is abban fürdetem. Megszakadhat szívem, de szöllő prés alatt vérem a musttal egybefors, az ördög elragad. Ott tejtem le fejem a Vénusz dombtövén, szerelmes tettes társaim leülnek így körén. Ott tejtem le fejem a Vénusz dombtövén, szerelmes tettes társaim leülnek így körén. És körbe rengenek boszorkány illatok, ereimben régi ritmust vernek a dobok. Most bódítson a bor, szememre szoknya hull, ágyékomban a tájoló pörögni kezd vadul. Visszakapván eszem, jövőmet firtatom, nézzétek lelkem nyilalán a hajna csillagon. Visszakapván eszem, jövőmet firtatom, nézzétek lelkem nyilalán a hajna csillagon. No én a küzenem, hát nyí meg Genesis, bár furcsa volt és szaggatott, de borda volt ez is. No én a küzenem, hát nyí meg Genesis, bár furcsa volt és szaggatott, de borda volt ez is. No én a küzenem, hát nyí meg Genesis, bár furcsa volt és szaggatott, de borda volt ez is. Gyerekkorom első 10 éve nagyon szorosan kötődik a nagyszüleimhez. Különben is az ő házukban születtem, a szüleim is ott éltek, és hát már én nagyon szerettem a két öreget, nagyon együtt voltunk. Nem beszélt ő hozzám túl sokat, de amit mondott, arra figyelni kellett, és nagyon-nagyon őszintén ragaszkodtunk egymáshoz. Amikor elmentem Ungvára tanulni, amikor még csak tanulni készültem 17 éves koromban, akkor huncutul csak annyit mondott, hogy aztán majd vigyázzak, nehogy valami hucúi cseléd, azaz idegen ajkú, valami szláv nőszemély elcsavarja fejemet. Azt mondta, hogy nehogy belegabajodj majd. De mikor katonának mentem, és búcsúztam tőle, akkor megöleltük egymást, és egész testében remegett, úgy zokogott az öreg, és ennyit mondott, hogy drága gyermekem, sose látlak többet. Akkor ő 85 éves volt, és így lett. 1973 telén meghalt, mikor a gyerek elbitangol, nagyapja sokáig néz utána, és jeleket ír a görbebottal maga elé a földporába. Az ábrák rendre elbeszélik, hogy a fiút hiába várja. Ferde záporok felszögezték egy üres útszéli keresztfára. Csak bajsza rezdül, csak térde rogyan, mihelyt mögötte összesúgnak. Maga sem érti, miként tehette, hogy tengerit szórt a fiastyúknak. Kopott kalapja szemére billen.
hogy is érhette ekkora szégyen. De látni véli azt a keresztet, a pipafüst kékellő ködében, s másnap kezében görbe bottal, mert hívja a harang új kenyérre, végig kopog egy üzenetet a megváltó Isten nevére. Vitéz Mihály görnyed amott, halkan fütyöli a ritmust, szerelmes lesz, míg verset ír. Lekopogjam még a lépcsőn csizmasarokkal, csillámlik az ég alján kis zsenge pír. Bekopott az idő a kőbe, a fény a fosztó szemfedőbe, ráhajlik egy árnyék a nőre, s részegen táncol át az őszre. Bekopott az idő a kőbe, a fény a fosztó szemfedőbe, ráhajlik egy árnyék a nőre, s részegen táncol át az őszre. Megszédül a májusi vér, alkonyodik, a bukónap árnyékot altat homlokán. Vitéz Mihály pipára gyújt, csókon merengés csal reményt, egyensúlyozva szófokán. Bekopott az idő a kőbe, a fény a fosztó szemfedőbe, ráhajlik egy árnyék a nőre, s részegen táncol át az őszben. Bekopott az idő a kőbe, a fény a fosztó szemfedőbe, ráhajlik egy árnyék a nőre, s részegen táncol át az őszben. Szerettem volna, hogyha az egyiket az összegező verseim közül elmondhatom, de ahhoz nem kell nekem könyv. És ezt felállok. Mint vérző pólya, mikor a hold hideg csónakja ringat, bagolyszárny felhő húz át az éjszakán, feljáró emlékek ligetébe vágyom, ott tán majd meglelem hazám. Vagy tutajra inkább az ében óceánon, míg el nem parázslik drága két szemem. A vizekre szédít 33 lábnyom, ködött szór szememre, száll az ég velem. Fogadj társaddá, ó hajnal sugaram, mielőtt végképp feladnám magam. Ha az a tutaj megdől, s megfeneklik a jégből emelt égi torlaszon, én 20 éves ifjúként lerántom ingem, és a szélben meglobogtatom, s visszatér számba a márciusi szó, és mellém szegődik ugyanaz a lány. Tudom, e virtus ma csak annyit ér, mint vérző pólya a hajnal homlokán, mert az átütő vér nem alvad, egyre jő, a homály mégsem oszlik, késik az idő. Holott hajdanán, a téllel perben állva, testünkre dérből neveltünk vérteket. Késeket dobáltunk a gyűlölt éj falába, míg tűz alá nem vette a nap a bérceket. S a hold, ha gurulóban homlokunkhoz koccant,
fejelgettünk féle késő alkonyig. Aztán felpörgött az óra mutatója, s a mester szétengedte tanítványait. Hát ez az én életem, az eddig járt utam. Tedd rá a pecsétet, ha gondolod, Uram. Szeptember szép szeme villan, kisasszony szoknyája lebben, felkel két gyöngylabda kebre, az áldott berki vizekben. Felforrató körülötte, magára fonódik karja, kilép belőlem a lélek, csókolgatja takarja. Lopja a szél a ruhánkat, szeretőm ölemből retten, beteljesedik az átok, kócsaká válunk mi ketten. Lopja a szél a ruhánkat, szeretőm ölemből retten, beteljesedik az átok, kócsaká válunk mi ketten. Megrándul drága gerince, bódító párát lehelve, arcomhoz tolakszik arca, elolvad számban a nyelve. Eszem a szemét a vállát, vízharang bölcsője ringat, felneveli a nádas születendő fiainkat. Lopja a szél a ruhánkat, szeretőm ölemből retten, beteljesedik az átok, kócsaggá válunk mi ketten. Lopja a szél a ruhánkat, szeretőm ölemből retten, beteljesedik az átok, kócsaggá válunk mi ketten. Kisasszony suhan az égben, felhőkben ragyog a lába, akinek két szeme kedves, soha se nézzen utána. Lopja a szél a ruhánkat, szeretőm ölemből retten, beteljesedik az átok, kócsaká válunk mi ketten. Lopja a szél a ruhánkat, szeretőm ölemből retten, beteljesedik az átok, kócsaká válunk mi ketten.